arcanyunkat. Az egy kemény, bassz meg, hol járunk. Városiaknak ez nem adatik meg. Az azért na. Öcsém, az elmondtad, hogy 2 hét alatt azért van élményed én velem baj. Jöjj, te álmod velem van, hogy... Ne törődj vele, bírd a technika. Én kuplungoztam. Egy darab így bír. 2 hete bikarodeo, most meg ez. Hónap reggel adatszállítás. Imád táj. Előzem viszont táj. Szemlőre is nézzük. A navigátor. Jó van, annyira ne kehőj, bassz meg, nagy portlára, hogy kehősz. De mi van, szökenővel felköttél, aztán a szökefüsték legyütt a hajáról, vagy mi van? Így van. Meg vagy őszéve szőkülve. De varna lett Ez a volna. modern hajfestés. Most körülbelül ennyit látni a lábamnál. Tehát szerintem látszik, ahogy száll a bor. Öcsém, hogyan néz ki? Ezt ha beviszem a T-Mobilba, pucolják ki, ahol fölveszik a maszkot. Elég jó képet csinál. Ide kéne csak egy tartó. Hát jába. Suzuki, az kosárba is Suzuki. Nem a Mercedes.